De jó, hogy itt vagy. Már kerestelek. Szeretném, ha tudnád, újra kellett gondolnunk a cikkszabályzatot. Mégpedig? Hát, mostantól pénzért szexelhetsz a kuncsaftokkal. Mi? Az teljesen illegális, Todd. Dehogy, nem olyan nagy ügy, muszáj, mert konkurenciánk lett. Nyílt egy ócska kócerája szomszédban. Az Apple boltra gondolsz? Igen, ki csinálnak? Úristen. Ennyi. Nem bírom. Felmondok. Hallottad a jó hírt? Most már pénzt is kérhetünk a dugásért. Mi? Még garázs örül neki. Lelépek. Befejeztem. Pá! Kilakoltatás. Mi? Baszki.